Üdvözlök mindenkit! Hát az egész folyamatot kezdjük a húsnak a megformázásával, az a végeket levágjuk egyenesre, és a kiálló cafogó darabokat levágjuk, röviden ennyi. Fogunk egy darab húst, és egy marék sót, és úgy bedörzsöljük, hogy ami megmarad rajta, az marad, és így folytatjuk addig, amíg végére nem érünk. Most csináltam olyant, hogy besóztam és raktam rá hagymát, fokhagymát, különböző fűszereket, és csináltam azt is, hogy főztem páclevet, és a sózás után egy napig állt sóba, és sózás után a kihűlt páclevet nem szűrtem le, hanem ráöntöttem úgy, ahogy volt. És ennek megvan az előnye, hogy a fűszerek meg az egyebek azok továbbra is dolgoznak, a hátránya az, hogy le kell mosni, és a receptben külön meglátjátok, volt borsikafű is, és a borsikafű hát elég makacsul rá tud tapadni a húsra, azt, de azért el lehet távolítani. A pácban, hát ezek a vastagságú húsok nálam egy hétig álltak, és egy hét után lemostam, egy éjszakára felakasztottam a spájzba, hál' Istennek ilyenkor télen nálam a spájzban 8-12 fok körül jár a hőmérséklet, résnyire megnyitott ablaknál, és amikor megszáradtak, akkor kerültek a füstre. Hát a füstölés a lelke ennek az egész dolognak, kreatívnak kell lenni, látszik itt egy darab lábon száradt bükfa, azt megforgáltam és abból csináltam forgácsot, mert maga a fűrészpor az nem ég végig. Itt lehet látni még egy pár szem kukoricát is. Hát a kukoricát azért raktam bele, láttam, aki tusát is, kukorica tusát is használ, mert szép színt ad a húsnak. Ebből a forgáccsal és fűrészporral az egyik végén meggyújtom. Valamikor a közepére teszek egy darab egész fát, ami kifurok, hogy a levegő át tudja járni, egy kis kémény hatás van benne, és akkor alakul ki egy tűzmag, és szépen terjed. Ha elég sok a forgács, ez gyaluforgács és bükfa fűrészpor, akkor ebben a csatornában szépen körbe-körbe megy a láng előre, hát nem a láng, hanem tulajdonképpen az égés vagy füstölés, ez sokkal egyenletesebb és lényegesen kevesebb füstöt enged. Ha a hivatkozott filmet megnézitek, hogy lehet látni, hogy a téli szalámit két hétig füstölik, és benne füst térbe beszélgettek, tehát nem azt kell csinálni, hogy begyújtok úgy, hogy benne lehessen látni, és gomolyoga folyik ki a füstölőből a füst, hanem minél lassabban és minél tovább tartson. Most a hideg füstről beszélünk, de azért a füstölésnek a hőmérséklete, vagy a füstérnek a hőmérséklete azért úgy 20 fok körül kellene, hogy legyen, az az ideális, és akkor lesz szép színű, szép piros, nem összekormozott, hanem ahogy a képen is lehet látni, hát szerintem szép színű. Most tulajdonképpen a füstölés egy tartósítási eljárás, de ennek is megvan az ideális ideje. Mert azt mondta egy jó ismerősem, hogy régen ettük volna a füstölt most paradicsommal, de mire a paradicsomhoz hozzájutottunk, addigra már a füstölt is olyan volt, mint a csont. Hát itt lehet látni egy bőrös császárhúst, ez 2 vagy 3 héttel előbb füstöltem, tehát ez utána is nagyon sokat tud száradni a termék, és az ideális időt kell megválasztani, amikor annyira kiszáradt, helyesebben még csak annyira száradt ki, hogy pont jó legyen és a legfinomabb, akkor célszerű zsugorfóliázni, és mélyütőbe rakni, vagy ha valakinek van olyan állandó hideg hőmérsékletű pincéje, akkor oda kerülhet a megfüstölt áru. Ez egy pulykacomnak a alsó vége. Lehet látni, hogy milyen szép színe van, és nem kormozva, hanem füstölve van. Hát lássuk akkor, hogy is fogyaszthatók ezek a dolgok. Itt látunk 3 szelet karajt,
francia salátával, marha nyelvvel, két tojással, fenséges reggeli. Az előbb beszéltem a császárhúsról, bőrös császárról. Itt is lehet látni, hogy a bőrke felüli oldal lényegesen kevésbé veszi be a füstöt, mint a másik. Tehát így most is összefolyik a nyál a számba, ahogy nézem, gondolom, ebben így van más is. Ez ilyen reggeli minták, 2-3 sült krumpli, egy kis császárral, lilahagymával, tökéletes reggeli. Ne feledkezzünk meg a savanyú káposztáról, egyik legjobb vitaminforrás. Hát itt van egy kis tányér, ami füstölt sajt, főtt császárhús, tarja és egy kis töpörtű látható. Jó étvágyat kívánok!